Tréger Lili vagyok, énekes előadóművész és az Énekműhely megalapítója. Hogyha népdalénekes vagy csak szeretsz énekelni, viszont nem a repertoár bővítés az egyetlen egy kizárólagos célod az énekléssel, hanem szeretnéd esetleg jobban megismerni a saját hangodat és az abban rejlő lehetőségeket, akkor tarts velem! Már egy olyan témát hoztam, ami az énekeseket általában komoly akadály elé állítja, és igen, arra sarkalja őket általában, hogy elmenjenek énektanárhoz. Ez nem más, mint a váltóhang. Bizonyára már te is észrevetted, hogy az éneklés során a hangodban vannak kisebb-nagyobb törések, zökkenők, és esetleg előfordult veled olyan, hogy elkezdtél énekelni egy dalt, viszont egy bizonyos magasság után azt vetted észre, hogy hoppá, ez így nem lesz jó, valamit csinálnom kell, nem fog kijönni a teteje, és akkor lehet, hogy ezt úgy oldottad meg, mondjuk, hogy elkezdted kiüvölteni a tetejét, ami a csövön kifér, mondjuk valahogy így. Szépen veri az eső a virágot. Hát ezt senkinek nem ajánlom, mert ez komoly gondokhoz vezet hosszú távon, akár hangszalagcsomóhoz, vagy hangszalaggyulladáshoz, úgyhogy ezt próbáljátok meg mellőzni. Vagy lehet, hogy egy hangszínbeli módosítást alkalmaztál, hogy kijöjjön a teteje. Mondjuk így. Máma péntek, holnap szombat, vasárnap. Magyarul átváltottál fejhangra. Hát szeretnélek megnyugtatni, hogy ezek a törések bizony mindenkinek ott vannak a hangjában. Hogyha esetleg azt veszed észre, hogy valakinél ezt nem hallod, akkor az nem azért van, mert hozzá kegyesebb volt a sors, és ő váltóhang nélkül született, hanem pusztán csak annyiról van szó, hogy ő lehet, hogy már jobban ismeri a hangjának a működését, és bizony meg tudja csinálni azt, hogy úgy vált a regiszterei között, hogy a hangjában ne legyen törés. Igen, és akkor itt most bejött egy nagyon-nagyon fontos fogalom, a regiszterek, ugyanis ahhoz, hogy megértsük a váltóhangnak a működését, ahhoz tisztában kell lennünk azzal, hogy mik azok a regiszterek. Ezt a fogalmat talán úgy tudnám a legjobban definiálni, hogy olyan hangoknak az összessége, amit nagyon-nagyon hasonlóképpen képzünk, és nagyon-nagyon hasonló hangszínbeli tulajdonságokkal bírnak. Ezek a hangok azért annyira hasonlóak, mert egy és ugyanazon izmok vesznek részt a képzésükben, és általában ugyanazon a helyen is rezegnek az énekes testében. Az emberi énekhang az összesen 3 regiszterből áll, mellhangregiszterből, fejhangregiszterből és középregiszterből. A mellhangregiszterben képződnek a legalsó hangjaink, tehát ilyenkor az énekesnek a mellkasa rezonál főként. Itt sokkal teltebb, vastagabban szól egyébként az énekhangunk. A fejhangregiszterben ott képződnek az énekhangnak a legmagasabb hangjai, úgymond. Ilyenkor a fejüregben és a koponyában keletkezik a rezgés. Egyébként volt egy korábbi videóm a rezonanciáról, ami nagyon-nagyon szorosan kapcsolódik ehhez a témához, úgyhogy ha esetleg azt még nem láttad volna, akkor mindenképpen azt nézd meg előbb, mielőtt ezt a videót folytatnád. A harmadik regiszter, az pedig nem más, mint a középregiszter. Ez egy nagyon-nagyon fontos regiszter nekünk, ugyanis itt történik majd a varázslat idővel, ugyanis itt tudjuk megcsinálni azt, csúnyán fogalmazva, hogy a mellhang és a fejhangnak a keveredésével egy újfajta hangszínt fogunk létrehozni, ami egy hidat fog nekünk képezni, úgymond, az átmenetben, amikor is
átváltanánk, de ez a váltás ez nem lesz hallható, ugyanis egy ilyen keveréssel, egy ilyen mixel fogjuk összekötni a regisztereinket. Ezzel elérkeztünk a hangképzés egyik legfontosabb céljához és feladatához, ami nem más, mint hogy megtanuljunk úgy barangolni a regisztereink között, hogy közben elfedjük a váltóhangunkat, és törésmentesen tudjunk közlekedni, úgymond. Úgyhogy mindenkinek törésmentes közlekedést kívánok. Melyik stílus hogyan szünteti meg vagy melyik műfaj hogyan szünteti meg a váltóhang jelenségét, ez már megint csak egy műfaji sajátosság, ugyanis mondjuk egy klasszikus énekes az úgy oldja meg, hogy a fejhangját lehozza a mellhang regiszterbe, és emiatt nem lesz törés a hangjában. Mondjuk így. Viszont mondjuk egy népdalénekes már teljesen más eszközökkel dolgozik, és nincs is könnyű helyzetben. Nagy általánosságban mondom, hogy a népénekesek legtöbbsége középregiszterig használja az énekhangját, és ami még egy picit nehezíti a dolgot, az az, hogy egy nagyon erős, fixelt gégállással szokták képezni a hangjukat, egy ilyen élesebb torokhanggal, és ez a fixelt gége, ez nagyban megnehezíti azt, hogy amikor mondjuk egy magasabb frázisban van, magasabb énekdallamot énekel, és arra kényszerül, hogy ez a váltás létrejöjjön, mert már nem jön ki máshogy a hang, akkor általában ez a váltás, ez a fejhangba való átlépés, ez így teljesen elcsúszik az előtte használt hangszínétől. A népi énekesek esetében szerintem ennek a kevert hangnak a létrehozása, ezt mindenképpen onnan kell elindítani, hogy az alsó hangokat kell egy kicsit kimozdítani a helyéről, és nem szabad ennyire hátulról feszítve megszólaltatni az alsó hangokat. Tehát azt is egy picit előrébb kell hozni, mert nagy különbség van a között, mondjuk, hogy mam, vagy mam. Figyelek arra, hogy itt már az alsó hangoknál is a rezonanciám az minél jobban ide előre kerüljön. És mondjuk ez a mam, ez azért egy nagyon jó gyakorlat, mert az M segítségével, az M hangzó segítségével nagyon jól meg lehet érezni azt, amikor elől rezonál a hangunk. És ez nagyon fontos már az alsóknál, mert sokszor az van, azt veszem észre a tanítványaim körében is, hogy azért nem tud létrejönni ez a törésmentes váltás, mert az alsó hangok nagyon-nagyon ide hátra szorulnak be a torokba, egy ilyen túlfeszített állapot jön létre, és utána teljesen lehetetlen megoldani azt, hogy amikor átváltunk a fejhangregiszterbe, hogy ez egy azonos hangszínen szólaljon meg. Ennyi lett volna mára. Köszönöm szépen, hogyha velem tartottál és végignézted a videót. Hogyha tetszett, akkor nagyon-nagyon örülnék, ha nyomnál rá egy lájkot, feliratkoznál a csatornámra, és esetleg megosztanád, hogy mások is halljanak erről a módszerről és az énekműhelyről. Szia!